Katicának a pöttye, itt a feje, itt pedig a két szarvacskája, itt meg a hátsó lábai. Ott a Katica. Töröd meg a kezed. Na, végeztünk a nagy művel. Még azt Ez a próbáltuk. piros. Igen. Pötty, igen, pont. Pont, vesszőcske. Hogy van az apa? Pont, vesszőcske. Bence, pont, vesszőcske. Készen van a fejecske. Pici nyaka, nagy a hasa. Kész is van a Bence baba. Menetjegy. A piros Csinálj. tetszik a legjobban, Bence? Bence, rajzolj egy Melyik szín törőkosát. tetszik a legjobban? A piros? A sárga? A fekete? Fekete? Az meg a barna. Gondoltam, mert annak az állat. Ez a barna. Barna. Úgy, rajzolj Rajzolj csigát egy csigát. ügyesen. Egy jó csigát. Csiga, Biga, gyere ki. Ég a házunk ide ki. És Katicát is rajzolsz? Katicát tudsz rajzolni, Bence? Katica? Nem. Azt ott hagyjad, Bence. Ide. Egészségedre. Tudod, mit csináltak régen a festők, Bence? Kézjeleket hagytak, kéznyomokat. Mit szólnál, ha hagynánk neked is egy kéznyomot itt a papíron? Nézd meg! Csiki-csiki-csiga, csiki-csiki-csiga, csiki-csiki-csiga. Hagyjatok el itt. Csiki-csiki. Csiki-csiki-csiga, De tiszta felületre. csiki-csiki-csiga. Itt egy nagy kéznyoma a Bencének. És mit szólsz, ha ezt ide? Ó, nagyon jó lett. Nagyon jó. És hol van? Ott a Bence kéznyoma. Ott is van egy kéznyom. Ott is van egy kéznyom. És egy kicsit megtöröljük, jó? Mert már, hogy úgy mondjam, lassan fürmünk. Szépen nézel ki. Nagyon jól nézel ki. Bence mucúr. Na? Na, megelégeltük a festést? Ott a piros, az a piros. Azt mondta Bence, még nem. Még nem.